Folyamatosan dolgoznak a törökországi földrengés helyszínén a magyar mentőcsapatok és keresőkutyák, már több mint 9000 halálos áldozata van a földrengéseknek. Mint ismert, még hétfőn erős földmozgások rázták meg Törökországot és Szíriát. A rengésben mintegy 11000 épület semmisülhetett meg. A magyar mentőcsapatok folyamatosan kutatnak az élők után. A Baptista Szeretetszolgálat Huba Rescue 24 tűzoltó és kutatómentő nemzetközi csoportja 19 fővel, köztük székesfehérvári és pákozdi segítőkkel és 8 keresőkutyával indult el Törökországba hétfőn éjszaka, hogy segítséget nyújtson. A Pavelce László által irányított csapat keresőkutyái 4 órás váltásokban kezdtek dolgozni, egyszerre 4-en. A Baptista Szeretetszolgálat Facebook oldalán folyamatosan tájékoztatást ad a mentésről. A csapat tagjai kedden, magyar idő szerint 19 órakor találták meg az első túlélőt, egy 22 éves fiút, majd egy ugyancsak 22 éves nőt emeltek ki Antakiában, a szírhatár mellett lévő súlyos katasztrófát elszenvedett több százezres városban a romok közül. Szerda délutánig 10 túlélőt találtak. A kutyás segítségével, illetve kereső kamerákkal, hőkamerákkal próbáljuk meg felkutatni a túlélőket. Most szerda van, eddig 10 túlélőt találtunk, 2 mi magunk mentettünk ki, 2 egy török mentőcsapattal közösen, 2 személynek, egy nagymamának és egy nagypapának a kimentése ezekben a pillanatokban is zajlik a mellettünk lévő házban. A Baptista Szeretetszolgálat Alapítvány várja a felajánlásokat. Ha valaki támogatná a mentőcsapat munkáját, a képernyőn látható számlaszámon megteheti. Közleményként kérik, hogy törökországi földrengést írjanak be a segítők.